Üdvillő módon mindenkinek! A Sunnyboot Kft. Megkeresett, hogy lenne kedvem letesztelni az általuk forgalmazott hordozható energiaállomást, és természetesen rábólintottam, hogy van hozzá kedvem. Egyébként fontos azt megjegyezni, hogy a Genz hordozható energiaállomás családban 3 darab energiaállomás foglal helyet. Konkrétan van egy G1200-as, ami rendelkezik egy 1200 wattos tiszta színuszos inverterrel, 1248 wattóra akkuval és egy 500 wattos MPPT-vel. Ő egy kis könnyű, egyszerű energiaállomás, pici feladatokhoz, ott nagyon-nagyon a hordozhatóságra mentek. A közepes méretű, úgymond a G2000-es, ami egy 2000 wattos inverterrel van szerelve, 2048 wattóra akkuval, továbbra is egy 500 wattos MPPT-vel szerelték, de van egy sokkal jobb társa, ami már kerekeken gurul, az a G3600-as, az már egy 3600 wattos inverterrel van szerelve, és egy 2000 wattos MPPT-vel, és fontos kiegészítés a többiekhez képest ehhez is, hogy ameddig az első kettő, a két kisebb társa maximum 50 voltig fogad napelem oldalon, és ugye 500 wattig, addig a G3600-as már 2000 watt napelemet tud fogadni, és 160 voltos üres járat is lehet. Tehát azért ott már jelentősen ki van bővítve az MPPT tartomány is, nem csak a kivehető pillanatnyi teljesítmény. Na de hozzám a G2000-es került, nézzük meg, hogy mit találunk a csomagolásban. A doboz kinyitván találunk egy kis ilyen csomagoló szivacsot, hogy ugye ne sérüljön meg a termék. Találjuk tartozékként a hozzá tartozó tápkábelt AC oldalra. Találunk egy szivargyújtós töltőkábelt XT90-es csatlakozóval, és találunk egy MC4 XT90-es kábelt. Természetesen a használati útmutatót is, és aztán már jön is az energiaállomás, ami szintén szépen be van csomagolva. Az erőmű tetején kapunk 2 masszív foggantyút, ami fémből van, tehát nem műanyag. Az elején találjuk meg magát a kezelő felületet és a különböző kimenetek egy részét. Konkrétan a 12 voltos 10 amperig terhelhető szivargyújtó csatlakozót, 12 voltos 25 amperes XT60-as csatlakozót, egy pár 3 amperes tűz csatlakozót, egy pár USB-t, ami 2,4 amperes, még egy pár USB-t, ami Quick Charge 3-as, és egy pár USB-C PD 100 wattost is. Elmaradhatatlan lámpa természetesen. Jobb oldal találjuk meg egyébként a 220-240 volt közötti 50 Hz-es színuszos kimenetünket, ami 3 darab dugóval van szerelve, illetve ajzattal, külön bekapcsoló gombbal természetesen. Készülék bal oldalán pedig találjuk a töltési lehetőségeket, ami történhet hálózatról, vagy napelemről XT90-es csatlakozóval. 11,5 volt és 50 volt között lehet 500 watt maximum a leírás szerint. A hátoldalra pedig felkerültek a névleges adatok, ami nekünk ebből fontos, az az, hogy 2048 wattórás akkuval van szerelve, 51,2 voltos, tehát 16 cellás akkuról beszélünk, 1100 watttal tölthető hálózatból a készülék, 500 watttal tölthető maximum napelem oldalról, ugye itt vannak a kimenetek, amiket már felsoroltam, és ami nekünk itt fontos, hogy off-grid módba, azaz szigetüzemben 2000 watt a névleges kimenő, UPS-ként is tudjuk használni magát a készüléket, tehát szünetmentes tápegységként is, ugyanebben az esetben is 2000 watt, és egyébként a pillanatnyi teljesítmény az 4000 watt is lehet. Hát ezt ki fogjuk próbálni, hogy mennyire lehet megugrani ezt a 2000 wattot, és hogy mennyi ideig. Na de indítsuk el a készüléket, itt a tetején van egy gombocska, pár másodpercig nyomva tartjuk, és szépen el is indul maga a készülék. Bal oldalt mutatja nekünk azt, hogy hány óra a rendelkezésre álló idő terhelés szerint. Középen mutatja az akku töltöttségét piktogrammal és százalékkal, jobb oldalt pedig a bemenő és a kimenő teljesítményt is mutatja. Ahhoz, hogy elindítsunk bármit, akkor rá kell nyomjunk egy gombra, természetesen mindent is el lehet indítani egyszerre is akár, ez pedig az invertert fogja elindítani, ugye így már másabb egy kicsit a leányzó fekvése, a rendelkezésre álló időnk is egy kicsit lecsökkent, hát ez nem az USB-knek köszönhető természetesen,
hanem magának az inverter önfogyasztásának is, de ugye a készülék mindig megpróbálja kiszámolni, hogy adott teljesítmény mellett körülbelül mennyi időt tud menni. A használati szerint autós töltés esetén 90 és 120 watt között fog felvenni az erőmű, alapvetően ezért 12 voltra van ugye így méretezve. Ha viszont picit jobbra tekintünk, itt a táblázatban azt látjuk, hogy MPPT input 11,5 volt és 50 volt között 25 ampere alatt legyen, 500 watt maximum. Nos, nekünk erre annyi ráhatásunk van szerintem, hogy semennyi. Szóval ez azt jelenti, hogy ő feszültség szerint fogja szabályozni a bemenő teljesítményt. 12 volton fogja ugye felvenni ezt a 90-120 wattot, 24 voltnál még mindig nem fog akármennyit felvenni, ugyanis még mindig korlátozott a dolog. Nyilván ez ilyen 28, 29, akár 30 voltig is fog terjedni, és ha 30 volt fölé fogunk menni a feszültséggel, akkor fogja felvenni a maximum 500 wattot és a maximum 25 ampert. Természetesen napelemből, hogyha így gondolkozunk, nyilvánvalóan szerintem sokkal kevesebb amper fog bemenni. Mondjuk gondoljunk arra, hogy van nekünk 2 darab 200 wattos napelemünk, és akkor tud 10 ampert, és akkor 50 volton, ha azt bezavarjuk, 50 volt 10 amper, már 500 wattnál is járunk. Tehát az árambeállítás az a készüléken fog múlni, nem pedig rajtunk. Kivételesen nagyon nagy csend van a műhelyben, ugyanis semmilyen MPPT, meg semmilyen más inverter nem zúg, szóval meg tudjuk nézni, hogy milyen hangos a készülék, ugyanis ez egy fontos dolog. Természetesen azt nem kérdőjelezem meg, hogy színuszos a készülék, vagy sem, tudjuk, hogy az, de ha már egyszer van rá lehetőségünk, akkor jelalakot nézzünk, szép színuszformát látunk, és akkor azt mondom, hogy akkor az olajradiátor az, ami csendbe képes működni, se ventilátor nincs benne, se semmi. Elindítok itt gyakorlatilag egy ilyen 1,5 kilowattos terhelést, színuszunk még mindig egybe van, ott a 1,5 kilowatt, a készülék teljesen csendben van, én semmit nem hallok az égvilágon, hogy bármi is duruzsolna az inverterbe. De egyúttal egy kérdésem is van. Mi történik, hogyha nagyobb fogyasztót akarunk elindítani, mint 2000 watt? Hát erre jó példa ez a radiátor, ugyanis 2400 watt, hogyha valóban le tudja adni a készülék. Viszont én úgy látom, hogy bekorlátozott 2 kW-nál. De ezt hogy érte el? Csökkentette a feszültséget, és 2000 watton belül maradtunk a névleges kivehető teljesítménynél. És semmi jelzés egyébként, hogy jaj, túl vagyunk terhelve, kapcsolt ki, nem bírom, stb. Simán, minden probléma nélkül működik, minden szépen. Hát igaz, hogy csak 6 percig már, egyébként ilyen terhelés mellett, de továbbra is némák vagyunk. Semmi hangja nincs, de semmi az égvilágon. Tök néma. Hát hagyom is valamennyi kevés időt, és akkor megnézzük, hogy mennyire melegedik. Hőkamerával is ránézünk egyébként, hogy melegedés van-e benne egyáltalán, illetve hogy látok-e valamit. Na hát egy hőkamerán azért már látszanak a dolgok, hogy hol melegedik és hol nem. Konkrétan minden is látszik. Az is látszik, hogy szépen csendben melegedik ki az olajradiátor is. Ugye némi kis idő, ameddig bemelegszik. Ugye az is látszik, hogy a kábel is melegedik vele együtt. És az erőművön belül megpróbálunk ide belesni. Hát odabent sem hidegek egyébként az alkatrészek, maradjunk annyiba. De egyébként tök néma minden. Egyébként már több perce megyünk, és meg se nyikkan, hogy túl vagyunk terhelve. Simán állja minden probléma nélkül. Az egy másik kérdéskör, hogy rohamosan csökken a százalék, na de hát 2 kW-tal szippantjuk kifele azt a nagyon keveset, ami van benne. De egyébként a ventilátor meg sem moccan egyáltalán. Hát ez tetszetős.
Rá is térhetünk a töltésre, ha már így sikerült majdnem teljesen lemeríteni az erőművet. Egyébként hálózatból 1100 watttal képes tölteni, ami gyakorlatilag 2 óra feltöltést eredményez. Ha napelemről töltjük, akkor pedig egy ilyen 4 órával kell számolni, legjobb esetben. Nyilvánvalóan ez ennyi napelemet kell elhelyezni, és olyan szögben, hogy valóban megkapjuk az 500 wattos névleges teljesítményt. De egyébként tölthető egyszerre hálózatból és napelemből is. Ebben az esetben alapvetően viszont bypassban lesz a készülék, tehát a hálózat fog rajta átmenni, és a hálózat tölti az akut, meg a napelem is tölti az akut egyszerre, de nem használjuk az akut abban az esetben. Tehát nem tudja keverni a hálózatot a napelemmel. Ez egy nagyon fontos dolog. Mielőtt valaki ilyen különböző dolgokra gondol, hogy hibriden fog működni. Nem működik hibriden, csak szünetmentesként tud működni. Ezt is megéltük. Microsilver hálózatból tölt akut az este kellős közepén. Egyébként, ahogy csatlakoztattam, azonnal megjelent a Supercharge ikon, és ugye el is kezdett szépen tölteni, amint az látható, szépen emeli a teljesítményt. Természetesen van ellenőrzésképpen nekem is egy kis mérőműszerem, amivel itt is tudjuk nézni a bemenő teljesítményt, és ezt össze fogjuk hasonlítani, amikor már eléri a maximumot. Jelen pillanatban még éppen emeli felfele a teljesítményt. Ugye 1100 wattot ígér papírforma szerint, és ahogy látom, ezt meg is tartja. Tehát 1100 watt plusz-minusz pár watt. És 2 óra a feltöltési idő, hát ezt ugye könnyű kiszámolni esetünkben. Hallassuk, hogy mennyi a bemenő. Hát az én mérőkém szerint is 1080 watt körül alakul. Hát most ez a plusz-minusz 10 watt, gondolom senkit nem fog befolyásolni. Alapvetően az annyi. És még mindig tök csendes a készülék. Hihetetlen, de elindult a ventilátor, amit egyébként a kijelzőn is mutat nekünk, és alapvetően ide jobb oldalra fújja ki a meleg levegőt, bal oldalt pedig szívja be a hideg levegőt. Hát nagyon csendes valóban. Megmondom őszintén, nem számítottam ilyen csendesre. Azt hittem, hogy azért hangosabb lesz. Összekötöttem 2 napelemet, amivel túllépjük az 500 wattos napelem teljesítményt, úgymond. Azonos munkaponton dolgoznak. A lényegi körünk, hogy nézzünk egy teljesítményt, hogy mit kapunk most a napelemekből. Ugye egy mérés nem mérés, úgyhogy mérünk egy újat. 558 wattnak mondja a mostani napsütéssel. Ugye 32 voltos munkapontunk van, 17,2 amperes a munkaponti áramunk. Azt mondja a készülék egyébként, hogy 50 volt és 12 volt között kaphat feszültséget napelem oldalon, 25 amper alatt. Hát alatta vagyunk, de több mint 500 watt. Lássuk, hogy mit kezd a több mint 500 watttal az MPPT. Én szerintem szépen lekezeli, de most ezt megnézzük. Na nézzük, elindult szépen a készülék. Szépen nő a teljesítmény. Már 440 watt, 450, 460, 490, 500, és 500 wattnál meghúzta a határt. Hát nem akar többel tölteni, hiába rendelkezésre állna több. Ott van egy ellenőrző készülékünk egyébként, amivel láthatjuk, hogy 32 voltos munkapontot tartunk, 15,5 amper az, ami éppen bemegyen, 500 watt ott is, hát most 1-2 watt ide vagy oda, az nyilvánvalóan nem szoroz. Tehát, hogyha én 2 darab 450 wattos panelt kötök párhuzamosan, és azt eresztem be az MPPT oldalon, akkor sem lesz belőle probléma. Mindösszesen annyi történik, hogy ő 500 wattnál meghúzza a határt, és nem tölt többel, mint 500 watttal. A napsütés azért ezen a mai napon magáért beszél, úgyhogy nagyon-nagyon tetszik a dolog. Azt ugye tudjuk, hogy az erőmű képes ellátni, mondhatni bármilyen háztartás méretű készüléket villannyal,
És többször próbáltam is már egyébként mosógépet és szárítógépet is üzemelni róla. Ki van nullázva szépen az óra, tehát itt fog szépen gyűjteni a wattórákat, ott nézhetjük közben a teljesítményt. A lényegi körünk viszont most az, hogy 94%-os a töltöttségünk, de most nem arra vagyok kíváncsi, hogy le tudja adni a névleges teljesítményt egyenlőre, meg hogy megbírja hajtani a mosógépet vagy nem, hanem arra, hogy mi történik, hogyha kap napelem segítséget. Szóval kössük össze szépen az MC4-es csatlakozókat, és úgy fogom hajtani gyakorlatilag a mosó és szárítógépet, hogy közben fog kapni mindvégig segítséget. Egy nem tökéletes napelemszringet kapott, ott hátul jön be egyébként a kábel, de kap segítséget attól függetlenül, tehát nem kapjuk meg megkapjuk az 500 wattot. De menő. Na, hát ameddig így megy, eddig hadd menjen akkor nyugodtan. Nem is gondoltam, hogy ilyen jó munkaponton fog dolgozni. Na, nincs is ezzel semmi gond. Indítjuk a mosógépet. Hadd szóljon szépen ügyesen. És terv szerint lepörgetünk egy mosóprogramot, meg még egy mosóprogramot, és egy szárítóprogramot. Egyúttal azt is meg tudjuk nézni a kijelzőn, hogy ugye a kimenetünk az a 1800 wattot is surolja, amikor a motor is és a fűtőszál is jár egyszerre. És láthatjuk, hogy szépen közben töltődik. Tehát csak egy részét kell akuból fedezze, egy másik részét meg fedezi a napelem. Ami most nagyon szépen tolja egyébként 550-nel. A kísérletben nem nyomta ilyen jól egyébként érdekes módon. Jó, itt is több napelem van rajta egyébként per pillanat. De most közvetlen tudjuk hasznosítani az energiát, tehát egyből megy az inverterhez. És jó munkaponton tudjuk dolgoztatni a rendszert. Itt meg szépen gyűlnek gyönyörűségesen a kis wattórácskák. Na, hadd menjen itt a rendszer, ráér, azt majd ránézünk később. Na, egy mosással meg is vagyunk egyébként. A mosásnak a végeredménye 564 wattóra lett, hát ennyit számít, hogy tél van és nem nyár, hidegebb a víz, nehezebb megmelegíteni. Na, egyébként 55 percet regisztrált az óránk, ugye 1 órás mosás volt, hát nyilván ő benne nem óra van. Na de, egyébként nagyon szépen süt még mindig a napunk, 500 wattot kapunk, 82%-os a töltöttségünk, úgyhogy lövünk még egy mosást, azt megnézzük, hogy becslés szerint ki fogja állni még egy szárítógépezés, vagy sem. Már egy 84%-ról indulunk egyébként. Állítása szerint még 49 perc lenne a teljes feltöltés. Na de mi mostan veretjük neki tovább menőlegesen. Hadd szóljon a következő mosás ügyesen szépen. Mert közben lejárt a következő mosás program is. 1 kWh-nál járunk fogyasztásba, és ugye a folyamatos töltésnek köszönhetően még mindig 82%-on vagyunk. Nem tudom, mikor járt le a gép egyébként, csak most így eszembe jutott, hogy jönni kéne erre egyet. Na most akkor gyönyörségesen átpakolunk a szárítógépbe, és megszárítjuk az adag ruhát, és majd meglátjuk, hogy mennyi százalékkal végzünk. Jó ez így azért, hogy támogatjuk menet közben töltés oldalról is, nem csak merítjük. Szárítógép csatlakoztatva, bepakolva, indítsuk el. Én nagyon értek hozzá, az a helyzet. Csak azért. És már szépen el is indult. Na, hát elég takarékos kis holmi, de arra kíváncsi leszek, hogy egyébként hány százalékon fogunk végezni így, hogy menet közben adunk neki egy kis villanyt, nem pedig lent csak fogyasszuk. Szépen elindult, 2:40 körül vagyunk, ha lássuk, hogy ő mit mond. De nem tudom, megmakkant a mérőnk, az megmakkant menet közben. Fogyasztásmérőnket reszeteltem, most magához tért egyébként. Nem tudom, mi voltak ingyen neki egyébként. Na mindegy, a kilowattórát használtuk el egyébként, tehát ezt azért tudjuk, hogy nagyjából annyit használtunk el. Ugyebár úgy állunk, hogy 50%-on,
még van azért némi kis bejövőnk, de azért többet fogyasztunk, mint a bejövő, de nem merültünk le, így, hogy kapott segítséget az erőmű. 2 mosáslement, körülbelül 1 kWh-nak megfelelő energiát használtunk fel, itt pedig len 1 szárítás, és ez is ilyen 1 kWh körülbelül, amint látható 993 Wh-nál járunk, tehát nagyjából 2 kWh-t el tudtunk pocsékolni, és megmaradt nekünk, hát majdnem ugyanannyi. Nyilván ugye azért gondolom, hogy nem lehet 100%-ig lemeríteni, mármint hogy nem tudjuk a 2 kWh-t kiszedni belőle, és veszteségek is vannak a világon, de egyébként én azt mondom, hogy jól állunk, tehát hogyha egy jól méretezett napelem oldallal megtámogatjuk a erőművet, akkor hát azért egész kellemes kis fogyasztásokat lehet csinálni, akkor, amikor kapunk rendes bejövő energiát a napelem oldalon. Annak ellenére, hogy csak 500 wattról beszélünk MPPT oldalon. Úgy látom, hogy hivatalosan is lejárt a program. Alig 1 perc mindösszesen. Le is zümmögött teljesen. Azt mondja, hogy készen van. Kérem szépen, 1 kWh-nak vehetjük gyakorlatilag a dolgot. És 48%-kal végeztünk. Egyik estére az erőművet bekapcsolt állapotba hagytam, bekapcsolt inverterrel, és reggel, ahogy bejöttem a műhelybe, azt vettem észre, hogy nem működik az erőmű. Visszakapcsolt egyébként, tehát nem volt lemerülve, de kikapcsolt magától. Szóval következő estére csináltam egy olyat, hogy egy időkapcsoló órával beállítottam neki, hogy este 6 órakor működjön 15 percig egy 15 wattos ledizzó, és majd kapcsoljon be újra éjfélbe konkrétan, tehát ilyen 6 óra elteltével kapcsoljon újra be, hogy akkor is leáll-e az inverter, vagy nem, és alapvetően nem állt le. Aztán természetesen nyomon követtem kamerával, hogy mikor állt le, mert ugye éjfélben, mikor bekapcsolt nekünk egy negyed órára a 15 wattos kis ledünk, az világított, és onnantól kezdve 8 óra kellett elteljen ahhoz, hogy megint kikapcsoljon a készülék. Tehát 8 órát üzemel egy huzamba, akkor, ha nincs rajta terhelés. Ha van rajta terhelés, akkor nem áll meg egyáltalán, akkor ugye folyamatosan működik, és az utolsó terheléstől számítva számolja a 8 órát. Ez ugye azért lenne fontos, hogyha például egy hűtőszekrény van rajta, az nagy valószínűséggel legalább 8 óránként beindul valamennyi kevés időre. Az persze egy másik kérdéskör, hogy ha egyéb fogyasztó is van rajta, akkor nyilván nem fog megállni. Abban az esetben, hogyha napelemmel töltjük a készüléket, akkor nem kapcsol ki, tehát mindaddig, ameddig a napelem felől kap megfelelő energiát, addig ugye töltődik az akku, amennyiben szükséges, de ki nem kapcsol egyáltalán, és naplementekor lehet még egy olyat észrevenni, hogy hallunk egy kattanást, hogy kikapcsolt a napelem oldal. Aztán hallasz egy kattanást, hogy bekapcsolt a napelem oldal. Aztán megint kikapcsolt, és megint bekapcsolt. Ezt egy párszor így eljátsza abba az esetben, amikor már annyira kevés energia jön be a napelem felől, hogy töltésre már nem tudja hasznosítani, és ugye azt hiszi, hogy már nem tud már mit kezdeni vele, úgyhogy lekapcsolja. Olyankor a feszültség felemelkedik, és újra megpróbál tölteni, de egy pár ciklust így eljátszogatik, utána abba hagyja. Ez nem hiba, ez természetes jelenség. Fűtés szezonban én mindig szoktam magammal vinni egy kis tartalék energiát, amikor hosszabb útra megyek. Gondolok itt arra például el kell menni az ország másik végébe, stb. És ez alatt nem azt értem, hogy nem fűt az autó, mert fűt az, csak éppenséggel akkor többlet energiát fogyaszt. De ha én viszek magammal egy kis tartalékenergiát és egy fűtőkét, ezáltal nagyon-nagyon tudom javítani a hatékonyságomat, ugyanis nem kell annyit fűteni az autónak. Szóval délután folyamán én feltöltöttem 100%-ra az erőművet, nagyon szépen sütött a nap, és most elindítjuk szépen az inverter oldalt. El is indult itt nekünk a mérőke. Remélem, hogy látszik. Egy 400 wattos fűtőtestet fogok róla járatni. Egész addig, amíg teljesen le nem merül. Nyilván egyébként az lenne a legeslegjobb teszt, hogyha tényleg beülnék az autóba, és mondjuk elmennék Tatabányáig. És akkor ott nézném meg, hogy pontosan hány wattóra jön ki az erőműből, de hát most nincs lehetőségem sajnos elmenni Tatabányáig, pedig mennék nagyon szívesen. Jóslat szerint legalább 4 órát fog menni, meglátjuk, hogy mennyi lesz ez a valóságban, ugyanis a idő is
ott van, tehát 2 perce megy a kísérlet per pillanat. 1848 wattóránál vagyunk. Hát igazából én csak megvárnám már, hogy lesipoljon. Csak akarom már látni, hogy pontosan hány wattóra az, ami kijön itt az AC oldalon. Elfogyott hivatalosan is. Na lássuk, hogy annyi lett a végeredmény. 5 óra és 3 percet ment összesen. 1876 wattóra jött ki a készülékből. Egy rövid számítás alapján már látjuk is, hogy 91,6%-os az átalakítási arányunk körülbelül. Na teszem is oda töltődni a készüléket, hadd teljen fel, ne maradjon így üres állapotban, mert ez nem tesz neki jót. Az erőmű szünetmentes tápegységként is használható, konkrétan jelen állapotában csatlakoztatva van a hálózathoz, ami itt van, ez a piktogram az, és látható az, hogy 20 watt a bemenő és 20 watt a kimenő. Konkrétan a mostani fogyasztónk az egy televízió per pillanat. Látható még az egyébként itt a fogyasztásmérőnek köszönhetően, hogy 219,5 volt az, amiről most üzemel a televíziónk. Na de, hogyha én lekapcsolom a elosztómat, ahova be van csatlakoztatva az a készülék, akkor fogjuk látni egyébként, hogy amikor én azt lekapcsolom, természetesen egyrészt szünetmentesek maradunk, másrészt 230 voltra váltottunk, ugyanis most a belső akku dolgozik konkrétan, nem pedig len a hálózat. Ha én visszakapcsolom, tehát visszajön a hálózat, elmúlt az áramszünet, akkor újra vissza fogunk állni 220 volt környékére. Direkt így állítottam be egyébként magát a inverteremet, hogy ezt így meg tudjam mutatni. Tehát alapvetően tökéletesen működik szünetmentes tápegységként is az erőmű. Nagyon fontos, hogy egyszerre nem keveri az akut, a napelemet és a hálózatot. Amennyiben van hálózat, a hálózat csak átmegy rajta, hogyha nincs hálózat, akkor használja az akut és a napelemet is, amennyiben az rendelkezésre áll. A videó elején volt egy túlterhelési kísérletem, amit egyébként sikeresen vett az erőmű. Na most hoztam ide picivel több fogyasztót, hogy hadd lássuk már azért, hogy mégis hány kilowatt az, ami úgy kiüti a ringből. Szóval, jelen pillanatban megy egy televíziónk, én ráindítok gyakorlatilag egy 2400 wattos odaajradiátort. Ebben az esetben ugye tudjuk, hogy a feszültségünk esik, és ugye így tudja megoldani azt, hogy továbbra is működjön. 2 kW a kimenetünk, hát ugye ez nem fog emelkedni sehova, hanem csak a feszültség fog beesni. De jelen pillanatban 2,4 kW-nyi fogyasztó van rajta, úgyhogy elindítom még ezt a kis hősüsit, és akkor ez rá fog dobni még egy ilyen 600 wattot körülbelül. Természetesen a végtelenségig nem lehet lesüllyeszteni ezt a feszültséget sem. 193 volton járunk, 3 kW-nyi terheléssel, 191, ahogy szépen belegedik itt a kerámia fűtőszálam. A kijelző pedig mutatja azt, hogy hát itt bizony nem tud sokkal több kimenni, mint 2 kW, mert ennyire vagyunk hitelesítve, de még egyenlőre nem problémázik az erőmű, pedig szépen belegedik a fűtőszálam. Már 187 volton járunk, tehát biztos meg lesz az a határ egyébként, amit már nem lehet túllépni, de még egyenlőre még megyen. Szóval várunk egy kicsit. A televíziós működik minden probléma nélkül, na de hát ez nem meglepő, kapcsolóüzemi táppal van szerelve, ő megyen gyakorlatilag még lehet 160 voltról is, minden probléma nélkül. Hát a többieknek azért már aggály lehet, na de most túlterhelésről beszélünk, tehát most így meghajtjuk rendesen, hogy ne az legyen, hogy itt kíméleteskedtem, és bizony a 3 kW-nyi terhelést minden probléma nélkül tűri, azzal a kivétellel, hogy egy kicsit lecsökkentette a feszültséget. Na, mivel, hogy nem akar megállni, hát továbbra is megy, egy szava nincsen hozzá, azt mondom, hogy feljebb kapcsolok, és akkor nézzük, hogy valami történik esetleg. Lehet, hogy nem feljebb kapcsoltam, hanem lejjebb. Na, majd most feljebb kapcsoltam. 2 kW-on vagyunk. ...179 volton.
azért ez így elég meredek, maradjunk annyiba, hogy én most rendesen túlterheltem, tehát a 2,4 kW meg az 1,2 névleges, az úgy rendesen túlterhelés egy 2 kW-os inverternek, és úgy egy szem szava nincsen hozzá, hogy hát bocsi, vagy valami, vagy ezt így nem lehet. Minden további nélkül működött mostanáig, és most kaptuk meg egyébként itt a villogó kis színusz jelecskét, hogy na ez biza, egy kicsit már sok volt, de azért jelentősen túl lehetett terhelni. Ahhoz, hogy visszaindítsuk, ahhoz meg kell nyomjuk itt a gombot az oldalán, és akkor újra is indul. Természetesen ki kell kapcsoljuk a fogyasztókat is, mert különben újra olyan terhelést teszünk rá, hogy megint meg fog állni valamennyi másodperc múlva. Tehát elég sokáig kitartott ahhoz képest, hogy a névleges fölé mentünk nagyon-nagyon sokkal, visszaindult ugye a televíziónk is egyébként. Összegezve az erőmű egyébként minden ígéretét betartotta, konkrétan 2 kW-os inverterrel szerelték, a 2400 wattos fogyasztóval minden probléma nélkül megbirkózik, sőt, 3 kW fölé kellett növeljem a terhelést ahhoz, hogy hibával leálljon, és itt is csak hibával leállt, nem pedig lentünkre ment. Nyilvánvalóan ez a 2 kW forma az, ami folyamatosan kiszedhető belőle, de én azért meg így megnyúztam rendesen. Alapvetően bármilyen háztartási géppel megbirkózik, ami 2 kW-ba belefér. Rövid időre akár ugye több is lehet, mint ezt már ugye láthattuk is. Napelem oldalról 500 wattnyi napelem köthető rá a kis füzetecske szerint. Alapvetően viszont önszabályzós, én sokkal több napelemet kötöttem rá, és minden probléma nélkül viselte. Konkrétan az 500 wattnál így meghúzta a határt, hát 550 körül felment egyébként, de azt mondom, hogy az a kis pici kis ingadozás belefér, ugyanis nyilvánvalóan az áramkorláttal játszik ő, tehát a munkapontot megpróbálja legjobbra kihozni, viszont van egy határ, amit nem lép túl. Megfelelően hosszú ideig kapta egyébként ezt a sok napelemet, tehát nem fog tönkre menni 2 darab 400 wattos táblától, minden probléma nélkül fog vele üzemelni, arra viszont nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy az 50 voltot ne haladjuk meg az MPPT oldalon, mert akkor tönkre tehetjük a készüléket. Tehát ezekre a dolgokra azért vigyázni kell. Nekem arra is van ötletem egyébként, hogy hogyan lehetne kibővíteni ezt a 2 kWh-órát, ugyanis meg lehet ezt oldani ügyesen, már csak abból kiindulva, hogy egyébként ez egy hordozható szigetüzem is egyben, nem csak egy szünetmentes tápegység és egy hordozható erőmű, és mindennél fel van szerelve konkrétan. Hát ezt a bővítést, ezt majd egy következő videóban majd megnézzük, hogy a gyakorlatban ez hogy működik, mert elméletben semmi akadálya nincs a dolognak, a gyakorlatban viszont ezt meg kell vizsgálni mindenféleképpen. Mindenféle kimenettel rendelkezik, de hát ezt már ugye láthattuk. Amennyiben neked tetszik ez a készülék, egy link lesz a leírásban, ahonnan meg tudod vásárolni. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot. A következő videóig is. Na csá!